Ha rákattintottál erre a videóra, akkor elolvastad a videó címét is, és érdekelne, hogy mi a válasz a kérdésre. A rövid válasz az, hogy nincs. A hosszú válasz pedig egy fokkal bonyolultabb. Sziasztok! Üdvözöllek titeket a csatornámon! Ez az első videóm, ami nem önkéntes otthoni karantén vlog, ami nagy dolog, hiszen eddig csak ilyeneket posztoltam erre a csatornára, úgyhogy ha itt vagy és ezt nézed, akkor ezt is megértük. Az interneten kering 2 hete, lassan már 3 hete egy videó, az Utazás Business Classban című csatorna videója, ami engem azért érdekelt, mert a like és a dislike arány az nagyon érdekes. Ebben a videóban egy 20 éves Csajci beszél arról, hogy milyen tapasztalatai vannak a karantén alatt a kortársainknak a viselkedésével. Életvezetési tanácsokat ad, és hogy igazából mit kezdjünk magunkkal, hogyha nincsenek céljaink és álmaink az életben. Nagyon sokan kritizálták. Dancsó, Puzsér, a fókuszcsoport, Showtime. Én most nem fogom nyilván mások véleményét megismételni. Úgyhogy ha esetleg érdekel másoknak a véleménye, akkor ezt a 4 videót linkelem a leírásban. Tehát erre a társadalom kritikára már rengetegen válaszoltak és rengetegen reagáltak. Szóval igazából sokáig gondolkodtam azon, hogy egyáltalán érdemes nekem erről bármit mondani, hiszen amit lehetett, azt már elmondták. De aztán úgy éreztem, hogy lehet, hogy megpróbálok ehhez hozzászólni én is, egy kis fáziskéséssel ugyan, de először lássuk a videót. 4 dolgot ki nem állhatok. Az életképteleneket, az egyetemistákat, igen, az céltalanokat és az elkényeztetett kölykeket, úgyhogy ha az egyike vagy ezeknek, akkor a szememből nem akarod látni magad. Igen, ez már eleve egy jó kezdés. Megpróbálom nem 5 másodpercenként megállítani a videót. Itt volt ez a vírus, és konkrétan senkinek nem állt az érdekében az, hogy csináljon valamit, és igazából csak ült a seggén és sorozatot nézett. Egész álló nap, hónapokig. Én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok erre. Van cél az életetekben egyáltalán? Mert konkrétan úgy érzem, hogy amúgy úgy éltek, hogy nincsenek álmaitok, és csak felkeltek reggelente, de miért? Tehát, hogyha nem találjátok meg az életcélotok és azt, amit csináltok, akkor miért éltek egyáltalán? Tehát miért vagytok? A másik, amit utálok, azok az egyetemisták. Igen. Az egyetemisták, akiknek konkrétan semmi életcéljuk, és csak oda beülnek. Mert amúgy arról ismeretesek az egyetemisták, hogy semmi életcéljuk. Nem értem azokat, akik csak beülnek büfészakra konkrétan, de amúgy srácok, átérzem, tehát én is majdnem elmentem olyan egyetemi szakra, mint turisztika és vendéglátás, amivel tegyük hozzá, kitörölhetem volna a sejhajomat, de nem ezt csináltam, hanem mit csináltam? Elmentem külföldre. Képzeljétek, banket után 3 nappal felültem a repülőre, és szépen elmentem dolgozni. Igen, ilyen is van. És hála a szüleimnek, akik amúgy támogattak, és ezért rendkívül hálás vagyok. Tehát őt is a szülei támogatták. Te elmész dolgozni, és a szülei támogatnak, vagy te elmész tanulni, és a szülei támogatnak. Nem érzem, hogy ebben egy akkora hatalmas különbség lenne. Megígértem, hogy nem fogom 5 másodpercenként megállítani, hát nem sikerült. Természetesen itt megállnék, mert akinek nem ingyen, ne vegye magára, ezt szeretném elmondani, el kell ismernem, orvosokra, jogászokra, pszichológusokra szükség van, és nekik igenis szükséges az oktatás, és ezt alá is írom. Hogy el akarsz menni kommunikáció és média szakra, csak azért, hogy legyen egy papírod, hát könyörgöm. Arra a szintre el tudsz jutni anélkül is. Most a kommunikáció és média szakot húzzuk le. A kommunikációt. Mondja az a lány, aki úgy próbál a nézőivel kommunikálni, hogy olyan eszközöket használ, amik nem fogják őket előre vinni. Tudom, hogy persze negatív reklám is reklám, de nem hiszem, hogy ez hosszú távon bárkinek is kedvezne. Ha elment volna ez a lány média és kommunikáció szakra, akkor talán megtanulta volna azt, hogy a meggyőzésnek ez a módszere nem hatásos. Képzeljétek, én is azt hittem, hogy a fotózáshoz kell papír. Beültem volna egy ilyen művészeti szakra ott egyetemen, lehúzok 3 évet, vagy nem is tudom mennyit, és mit csinálok? Kevesebbre megyek, mint itt. Kijöttem, és 1 év alatt a hobbimból, vagyis a fotózásból csináltam egy teljes állású munkát. Lesznek, akik kinéznek, hogy a fenébe mersz te vállalkozást csinálni. Miért ne? Ha ezt tesz boldoggá. Nem azért néznek ki, mert vállalkozást csinálsz, azért néznek ki, mert ilyen módon adod elő magad. Egyszer élünk, tehát akkor meg miért csesznétek el időt, akár egyetemen, akár
akárhol. Tehát én nem egyetem ellenes vagyok, csak az ellen, hogy amúgy elpazaroljátok az időtöket valami olyan, ami amúgy nem éri meg. Full logikátlan. Az életem nem azért teremtettek, hogy aztán beülj az iskolapadba még x évet, aztán amúgy olyat csináljam, hogy nem is élvezel. Tehát hol itt a logika? Azt mondják, hogy ahhoz, hogy vidd valamire kell diploma, hát amúgy ez nem így van, hadd mondjam el. Itt vagyok kint az életbe 20 évesen, és megélek papír nélkül. Köszönöm szépen. Kérlek, ne halljatok meg önző, egoista szerencsétlenségként, mert amúgy az nem a legjobb dolog. Bármi kérdésetek van, nyugodtan forduljatok hozzám, nagyon szeretnék segíteni. Hát amihez én igazából hozzá tudok szólni, azok az egyetemisták, a büfészakok, meg ez az egész karrier... ez az egész karrier dolog, mert én hát erről tanultam, nem azt mondom, hogy a szakértője vagyok, de azt hiszem, hogy erről most így tudok nektek beszélni valamennyit. Az oktatás célja az, hogy a formája, és a lényeg, ez folyamatosan változik. Ez a fejlődés, ez az alapján történik, hogy a munkaerőpiacnak mire van szüksége. Volt a tradicionálisnak, ma már tradicionálisnak nevezett karrier, ami úgy néz ki, hogy van egy ilyen hierarchikus rendszer, egy ilyen tradicionális karrierrendszer, amiben fellépdelsz a ranglétrán, és ez egy hosszú távú kötelesség. Ez akkor jöhet létre, hogy egy munkahelyen sok időt töltesz el. De ez a tradicionális rendszer változott. Most már posztindustriális gazdaságnak nevezzük azt, amiben olyan szakemberekre van szükség, akik tudnak tudásalapú munkát végezni. Néhány jellegzetesség ennek a változó posztindustriális rendszernek: emberközpontúság van, soft skill-eket részesítenek előnyben, ilyen soft skill-ek például az érzelmi intelligencia, az empátia, nyelvi érzék, vezetőkészség, a csapatmunka, időgazdálkodás, be tudod osztani az idődet. Ugye változások következtek be a munkaerőpiacon. Rövid távú munkákba gondolkodnak az emberek, és ehhez reziliensnek kell lenni. Na és ennek a változásnak az eredménye az, hogy vannak büfészakok, ahogy a lány hívta. Az is nagyon fontos, hogy mint ember, hogy állsz hozzá a munkához. Az is megváltozott ezzel az egész változással együtt. Megváltozott, hogy a szakmáknak milyen hatása van az identitásunkra. Az, hogy mit dolgozol, az már nem feltétlenül annyira meghatározó tényező, mint régen volt. Szóval régen tanultál szűcsnek, tanárnak, és az voltál egész életedben. Ma már az egyetemen nem ilyen tradicionális munkaerőpiacnak kell megfelelni, hanem helyette az egyetemen skilleket tanulsz. Persze ennek megvannak az előnyei, de megvannak a hátrányai is. Például gyengébbek mondjuk a közösségek. Az emberek kevésbé stabilak munkaügyileg, ezért van egy folyamatos társadalmi feszültség. Az emberek általában azt a munkát élvezik, amiben van beleszólásuk, amiben van erőfeszítésük, és van benne sikerük is. De az embereket más vezérli, és azt is nagyon fontos megemlítenünk, hogy az életünk során mint egy személyt is vezérelhet, illetve motiválhat más különböző életszakaszokban. Tehát az, hogy most 20 évesen mit érzel, az nem feltétlenül lesz így mondjuk 30 éves korodban. És ez a motiváció, az lehet más. Lehet pénz, lehet tapasztalat, vagy lehet az, mert a szüleid azt mondták, hogy menj el dolgozni. Például az emberek a karrierük elkezdésénél nem igazán karrierépítés céljából dolgoznak. És ezeknek a lányoknak én úgy érzem, hogy az a céljuk, hogy minél hamarabb elkezdjék építeni azt a karriert, amit életük végéig szeretnének futni. Ez egy nagyon szép dolog, egy nagyon becsületes dolog, de nem mindenki van ezzel így. És az értékrendje mindenkinek más. És mindenkinek változik, és lehet, hogy 10 év múlva már nektek se ez lesz a karrieretek. Tehát az a cél, hogy a munka megfeleljen az értékrendednek. És az, hogyha irányt váltasz, vagy egyetemre jársz még egy kicsit, az nem időpazarlás, az nem időpocsékolás, az, ahogy az álmaidat és a céljaidat keresed. Ez a lány egy fotósnak érezte magát, vagy érzi magát, ez az identitása része. Remek. Ha mindenki fotós akarna lenni Máltán, akkor elég nagy konkurencia lenne, nem biztos, hogy lenne karriered. A munkaidentitás azt jelenti, hogy te hogyan értelmezed magad a munkahelyeden. Az, hogy valaki kommunikációs menedzsmentet tanul, az nem azt jelenti, hogy nincs karrieridentitásuk, az nem azt jelenti, hogy ne lennének álmaik és céljaik, és azt sem jelenti, hogy egyetemre melegedni járnak. És azért, mert te úgy érzed, hogy előrébb vagy, mint mások, az nem jelenti azt, hogy te sikeresebb ember leszel, vagy sikeresebb embernek fogod érezni magad, vagy az identitásodat jobban meg fogja határozni, mint bárki másnak. Akárki akármit mond,
a diplomának igenis van értéke. Szakismeretet szerzel, képességeket szerzel, soft skill-eket, szociális kapcsolatokat építesz ki, kapcsolati tőke, ezt nagyon utálom ezt a szót, de nagyon sokat számít. És ez nem jelenti azt, hogy mindenkinek egyetemre kell járni, vagy hogy ezt csak az egyetemmel lehet elérni. Az emberek a saját értékrendjük alapján hoznak meg döntéseket, és ez pedig az ő racionalitásukon múlik. Vegyük még egyszer ezeket az egyetemi szakokat példának. Mit veszel az egyetem? Elvesz pénzt, energiát, eltolja azt az időt, amikor végre pénzt tudsz keresni, munkahelyet tudsz keresni, sőt, akár lehet, hogy tartozásod lesz, hogyha hitelt vettél föl. Ezt elveszi mind. De mit ad az egyetem? Ad több képességet, egy fejlesztett képességtárat, karrier lehetőségeket ad, nagyobb tudást, és remélhetőleg több pénzt hosszú távon, hiszen jobban el tudsz helyezkedni elvileg. Tehát most így lehet mérlegelni, hogy most elvesz, de ad is, kell ez, nem kell. Mindenkinek a saját szíve joga eldönteni, hogy a mérleg melyik irányba dől. És ez a döntéshozatal rengeteg mindentől függhet. Függhet attól, hogy a családodban milyen végzettségű emberek vannak, hogy milyen élményed van az oktatással, hogy milyen a szociális háttered, vagy milyen lehetőségben volt részed az életedben. És nyilván megvédtem ezeket a büfészakokat, de minden éremnek két oldala van. Elsoroltam most a pozitívumait, hogy miért érdemes tovább tanulni, de a büfészakoknak is van negatív következménye. Például, hogy nagyon sokan túl vannak képezve, és diplomával végeznek olyan munkát, amiket régen nem kellett diploma. És azok, akiknek nincs diplomája, pedig nem jutnak olyan állásokhoz, amihez régen nem kellett diploma, hiszen túlképzettek elfoglalják a helyüket. Úgyhogy nyilván ez egy társadalmi kérdés, egy társadalmi probléma, de őszintén, hogy ez a videó hogy született meg, nem hiszem, hogy ezeket a kérdéseket feszegetné. Remélem, hogy az ő véleményükkel, meg az én véleményemmel együtt most már egy ilyen teljes körű képet kaptatok valamilyen szinten, de persze nem kell elhinni, amit mondok, hiszen az egyetemen megtanulsz kritikusan gondolkodni is, és ha kritikusan gondolkodsz, akkor nem fogadod be azonnal az információt, hanem eltöprengesz rajta. Kövessetek be Instagramon, a videó elején beteggeltem a felhasználónevemet, de a leírásban is ott lesz, úgyhogy ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és remélem, hogy a legközelebbi videóban már nem leszek ennyire ideges. Sziasztok!